Na, hey, mi a pálya? Ja. Hello, man. Hello, nagybetűs élet, felnőttem hozzád. Segíthetnél abban, hogyan válasszak szakmát, ami testhez álló, és jó vagyok benne. Igazi penge, egy fene gyerek, yeah. Kitanulok bármit, van itt gógyi, de melyik most a trendi, mi most a módi? Vagy olyat nézzek, ami mindenhol hiány, amit csak én tudok egyedül, és azért király. Hello, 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 mellow, mellow, hello, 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 mellow, mellow, hello, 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 mellow, mellow, hello, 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 mellow. Hello, mellow, na de melyik szakma? Hello, mellow, válasszunk rajta. Hello, mellow, jönnek a mesterek, találjuk meg mi legyek, ha nagy leszek. Hello, mellow, na de melyik szakma? Hello, mellow, válasszunk rajta. Hello, mellow, jönnek a mesterek, találjuk meg mi legyek, ha nagy leszek. Legyek pék, aki korán kell, De gyurha, vagy ápoló, aki bekötözi az ujjat, legyek vádogos, fenn a toppon, vagy szobafestő, aki jól fest otthon. legyek kézműves, kőműves, autószerelő, vagy ami egyszer már bejött, takarítónő. Lehet még Fekete Verdában vállalkozó, vagy csak szimplán egy melós, aki megbízható.